Ott alvós buli. Este van. Na A nem, Zoe zebráiknál fog aludni. Szia, Zoe! Szia, Peppa! Isten hozott az itt alvos bulin. Reggel jövök érted. Szia, Peppa! Szia! Rebecca, Suzy és Emily már itt vannak. Sziasztok! Szia, Peppa! Elhoztam macit. Szervusztok! Zoénak itt van a majma. Emilynek a békája. Rekeke! Suzynak a bagja. Hú-hú! Rebekának pedig a répája. Répa! Répa! Zebra bácsi tévét néz. Ez mindjárt más. Hé, én néztem ám. De olyan uncsi volt, papa. Papa zebrának le kell feküdnie. Korán kell, hogy kézbesítse a postát. Rendben, mama zebra. Ne maradjatok fenn sokáig. Jó ét, mama!